Természetes kőzetablakpárkányok. Mire figyeljünk oda egy párkány kiválasztásánál, beépítésénél? Jelen esetben ez egy 2 cm vastag, júra bézs színű ablakpárkány, kültéri kialakítással, nagyon szépen lehet látni benne a vízor kialakítást, nagyon szépen látszik, hogy minimum a túllógás a falsiktól 3-3,5 centinek kell lenni, oldalirányban túl kell lógatnunk a párkányt 1,5-2 centivel, hogy a lefolyó víz véletlenül se tudjon bajuszt képezni a párkánynak a sarkainál. Ilyen párkányzatokat lehet rendelni mindenféle egyéb felülettel, antikolt felülettel, 2-3, akár 4 cm vastagságban, profilozott orrészekkel, akár bazaltanyagokból, homokkőanyagokból, tehát maga a termékpaletta az eléggé tág, hogy miből lehet kialakítani egy ablakpárkányt. Ugye a külső és a belső ablakpárkányok között egyetlen egy különbség van, hogy egy kültéri párkányhoz képest a beltéri ablakpárkányokban nem kerül vízor, vízor nélkül készül, ott nem szempont a lefolyó víz meg a lecseppenő víznek a megakadályozása.